Szeretettel köszöntöm a nézőinket. Találtunk egy olyan újabb elemet az autóba vagy részegységet, ami bizony komoly költségeket mozgósíthat, ha tönkre megy. Ha ez tönkre megy, az az egység igazából nem akadályozza az autó működését, ezért azok vannak nagy bajban szerintem legalábbis, akik mondjuk megvesznek egy ilyen autót, és nem tudják, hogy ez a részegység nem működik benne. Majd amikor elviszik az autót vizsgára, és ne az Isten, ez egy teljesen becsületes, korrekt vizsga, majd közlik velük, hogy hát bocsánat, de az autója nem felelt meg a vizsgán, kicsit kezdem leleplezni a dolgot a kipufogó gáz összetétele miatt, mert hogy nagyon mérgező, olyan dolgok vannak benne, aminek nem kéne ott lenni, majd kiderül, hogy ennek a helyre tétele alsó hangon 200 ezer forint, de akár millió fölé is nyúlhat, attól függően, hogy milyen autóról beszélünk. Az ilyen autók most viszonylag nagy számban fognak megjelenni a magyar használt piacon. Nem biztos, hogy igazam lesz, de bizonyos jelek erre utalnak, ugyanis Németországban hamarosan a nagyvárosokban és bizonyos kijelölt körzetekben Euro 6-osnál rosszabb károsanyag kibocsátású dízelautók nem mehetnek be. Ez állítólag már egy 10%-os árcsökkenést okozott a használt piacon, az ennél öregebb, tehát Euro 5-ös és régebbi dízelautóknál, de még nagyobb áresés is várható. Egy biztos, még ez a szabályozás nincs teljesen lejátszva, tehát de állítólag már az, hogy fölmerült, hogy ilyen szabályozás lesz, ez már 10%-os csökkenést okoz. Ugye az a probléma a dízelekkel, hogy más a működés módjuk, mint a benzinesekkel. A benzineseknél tudjuk, hogy befecskendezik a benzint, a benzin az elkezdott a levegővel keveredni, majd egy gyertya begyújtja, de ez a keveredési folyamatban nagyon finoman el tud porlasztulni, gőzzé tud válni a benzin, egész jó az égése. A dízelnél ugye az a különbség, hogy összesűrítjük a levegőt, a dugattyút összenyomjuk picire, nagyon gyorsan, fölmelegszik a levegő annyira, hogy ott a befecskendezett gázolaj meggyullad. Na most itt van a probléma, hogy ugye nagyon próbálják ezt finomítani, tehát ezek a befecskendező szerkezetekben egyre finomabb és egyre több lyukat helyeznek el, egyre nagyobb a nyomás. Most már ott tartunk, hogy 2000 bárral nyomják be a gázolajot a befecskendező rendszerek, ami olyan, mintha valakinek egy ilyen körmére ráítenének egy S-osztályos Mercedes, tehát tényleg egy baromi nyomásról van szó, ami azt célozza, hogy minél jobban elporlaszt az üzemanyagot. Ezzel együtt az üzemanyag akkor is csepp marad, még a picike is, és az a probléma, hogy ennek, amikor így befecskendezik a forró levegőbe, mi történik vele? A külső része kezd érintkezni a külső levegővel. Tehát az szépen elég, azonban sajnos a magja az gyakran megmarad, és ebből lesz, de nem gyakran, hanem tutira megmarad. Magyarul a dízelautók kormoznak. Attól függően, hogy milyen a befecskendező rendszerük, többé vagy kevésbé. Van egy olyan eljárás, ezt a Mazda és a Merci próbálja alkalmazni, ahol próbálják a gázolajat előkeverni hasonló módon, mint a benzines. Ezeknek kisebb is a korom kibocsátásuk, tehát nem kell rájuk akkora részecske szűrő, ugye ez a, miről igazából most beszélni szeretnénk, hogy a kormot és ezeket a szénhidrogén részecskéket egy szűrővel fogjuk meg, ami 2009 óta az Euro 5 bevezetésével terjedt el széleskörűen. Igazából már 2000 óta létezik ilyen a franciák, a Peugeot Citroën már 2000-ben elkezdett vele kísérletezni, de az Euro 5 vált olyan szigorúvá, ugyan a 4-es még 25 mg korom kibocsátását engedte meg kilométerenként, az Euro 5 már csak 5-öt. Na most a részecske szűrő, az tényleg olyan szabályosan, mint egy szűrő, hát nem egészen, mint egy tészta szűrő, de mint mondjuk egy szűrő papír, olyan jellegű, mint amit például a kávéfőzőbe lehet találni, csak éppen ugye mások a követelmények, ezért nem papírból készül, hanem egy kerámiából, mivel a kipufogógáz azért elég meleg. És a másik, ami nagyon fontos a szűrőpapírhoz képest, hogy nagyon nagy felületre van szükség. Tehát egy autóban azért köbméter szám áramlik ki a kipufogó gáz, ha ott egy kis felületű szűrő nagyon gyorsan eltömődne. Ezért azt találták ki, hogy egy ilyen rúd alakú, vagy cső alakú, nem is ez a rajzomban, tovább is maradok a zöldnél, szerkezetet találtak ki. Tehát általában ilyen, de lehet az alakja ilyen stadiongörbe alakú is, sőt, akár négyszögletes is lehetne, és ez van így szépen, mint hogy ott fönn berajzoltam, így bepepitázva, és belül ebbe így szaladnak végig ezek a csövek, amiket itt rajzoltam le metszetben, és a terület növelésnek a lényeg, hogy a kipufogókáz bemegy azon a csőrészen, ami nyitott, és kijön azon, amelyik onnan nézve, tehát a beömlés oldaláról nézve lezárt.
Ez a legtöbb katalizátorban, tehát a legelterjedtebben, inkább így mondom, szilícium-karbidból készült, kerámiából készült, hogy ugye el ne égjen, katalitikus bevonattal látják el, méghozzá trükkösen, itt az elején több rajta, itt vékonyabb takarékoskodnak vele, de igazából nincs is értelme már túlzásba vinni a platina felvételét lévén, hogy az elég drága. Részecske szűrő azt tudja, amit a nevében benne van, szépen a részecskék, jönnek a részecskék a kipufogó gázzal együtt, csak úgy tudnak távozni, hogy átlépnek ugye ezeknek a kis csövecskéknek a falán, ami porózus, tehát nagyon pici lukat vannak rajta, ilyen ezred milliméteres nagyságrendekről beszélünk, ott fönnmakadnak, és a már tisztított kipufogó gáz távozik. Csak van egy probléma, hogy ez ugye ebből is látszik, hogy a szűrőről is tudjuk, ha szűrünk valamit, előbb-utóbb ott fölgyülemlik az az anyag, ami jelen esetben a korom, amit ugye szűrünk, és a szénhidrogén részecske, maradjunk talán a részecske szónál, bár tényleg nekem is egyszerűbb a kormot használni vagy kimondani. Tehát ezt az itt fölgyülemlett részecskéket időnként valahogy el kéne távolítani. Ezzel nincs is semmi probléma addig, amíg az autót valaki úgy használja, hogy az rendesen be tud melegedni, és ezen a bemelegedett állapotban viszonylag hosszabb időszakot megy. Ez legalább egy olyan 10-20 perces időtartamot jelent. Tehát aki például úgy használja a dízel autóját, a 2009 utáni dízel autóját, hogy beül, kimegy a városból, vagy esetleg nem is a városból lakik, ott szépen fölgyorsít, és megy rendes sebességgel, úgy legalább ez inkább több mint fél óra, a összidőben, tehát az induláshoz képest, a motor jól be tud melegedni, akkor gyakorlatilag ez úgy fölhevül a részecske szűrő, egyébként itt is lerajzoltam, hogy itt a motorhoz képest lesz, hol ugye átmegy a kipufogógáz a vizemotorban, ugye most már a turbóba, és itt van a részecske szűrő a turbó után. Tehát addigra idáig is eljut úgy a meleg, ennyi idő alatt, hogy szépen fölmelegszik, és a korom gyakorlatilag elég, széndioksziddá ég el, a kipufogógázban még mindig meglévő oxigén. Két dologra azért érdemes odafigyelni, a jó minőségű motorolajra és a jó minőségű gázolajra. Mind a kettő támogatja a részecske szűrő működését, sőt persze természetesen az egész motor működését. És még egy fontos dolog van, hogy ha ki is ég ugye a koroma részecske szűrőből, azért mindig van egy kis hamutartalma a gázolajnak is, meg a motorolajnak is, ami esetleg hozzá keveredik, és ez egy lerakódást okoz. Méghozzá olyan lerakódást, ami nem tud kiégni, ezért van az, hogy a részecske szűrő sajnosan 200-240 ezer kilométer után a leggondosabb odafigyelés mellett is, vagy kezelés mellett is eltömődnek, és ekkor hát vagy sikerül őket kitisztítani, bár ennek a hatásfokáról nincsenek túl jó eredmények, tehát ez nem biztos, hogy tényleg eredményre vezet, vagy ki kell cserélni, ami ugye nem olcsó. A baj az, hogy a csere hamarabb is bekövetkezhet, akkor, ha például a részecske szűrőt, illetve az egész autót főleg városban használjuk, és nincs módja fölmelegedni. Természetesen a gyárak erre is gondoltak, az autógyárak, és ezért bevezették az aktív részecske szűrő tisztítást, ami abból áll, hogy a motor teljesen megváltoztatja a programját, amikor érzi, a részecske szűrő, fontos, hogy a részecske szűrő előtt és után van egy nyomásmérő. Ha az azt érzékeli, hogy itt nagy a nyomás, itt pedig kicsi, magyarul eltömődött a részecske szűrő, akkor és elérez egy bizonyos fokot, akkor beindítja ezt az aktív regenerálást, az vegye dízelautót, aki főleg városban használja az autóját, aki egyúttal mondjuk minden hétvégén, vagy minden második hétvégén, vagy meglátogatja a vidéki rokonságot, vagy imád kirándulni, és ezért ki is ruccan a városból az autójával. Ez városban is bekövetkezhet, ami baj, ha például elindul ez a folyamat, és valaki szépen akkor megérkezik valóban, és leállítja a motort. Na, ezt nem fogja szeretni a rendszer, mint ahogy azt se szereti, ha ez a folyamat nem zajlik le gyakrabban. Ezért szokták azt ajánlani, hogy akik városban használják a dízelautójukat, azok két hetente, de legalább olyan 3-400 kilométerenként menjenek csak ki az országútra, vagy az autópályára, és ott hajtsák meg az autót,
ami azt jelenti, hogy a szokott fokozathoz képest egy vagy akár két fokozattal kapcsoljanak vissza, automatát tegyék be sportfokozatba vagy manuálisba. Az a lényeg, hogy a motor fordulata legalább a 2000-3000 környékén legyen percenként, ami, mert ez valószínűleg már el fogja indítani azt a folyamatot, hogy szépen kiégjen a részecskeszűrő. Az az érdekes, hogy amit eddig elmondtam, ez mind csak az egyik fajta részecskeszűrő, ugyanis van egy másik, ami adalékot használ. Ennek az a lényege, hogy azt éri el, hogy a kiérkező koromszemcsék és részecskéknek a gyulladási hőmérséklete hozzá tapad a kis koromszemcséhez, ha úgy tetszik, lecsökkent a gyulladási hőfokát akár 100-200 fokra, ezért nem kell annyira a motornak bemelegednie, hogy ez az hogy a részecskeszűrő öntisztulási folyamata végbe menjen, ezért ezekkel a motorokkal sokkal kevesebb gond van, sokkal könnyebben végbe megy a folyamat. A folyadékot időnként föl kell tölteni, és nem olcsó. Én úgy számoltam, hogy kilométerenként 1 forinttal emeli meg a költséget, de sajnos ez úgy jelentkezik, hogy a modern autókban már olyan 100 000 kilométerre való folyadékot lehet beletölteni, adalékot, és ennek az áron 100 000 forintba kerül munkadíjastól, mindenestől együtt. Tehát megint egyszerre jelentkezik egy komolyabb költség. Viszont ugye felhasználói oldalon ez barátságos. Sem a szélesebb körben alkalmazott, sem az adalékos szűrő nem hajlandó minden körülmények között végrehajtani a regenerációt. Tehát például az adalékos az arra érzékeny, hogy mennyi adalék van még a tartályban. Tehát ő azt jelzi, ha alacsony a szint, és ilyenkor el kell menni és újra feltöltetni, különben a regeneráció nem megy végbe, eltömődik a szűrő, megint kezdődnek a problémák. Azok a rendszerek pedig, amik ugye ezt a másik rendszer, tehát ez a szilícium karbidos platina bevont részecske szűrőt alkalmazzák, ott pedig sokkal egyszerűbb probléma, a tanknak a szintje érdekes, mivel ugye plusz gázolaj adagolással éri el a hőmérséklet emelést, nem fog elindulni a regenerációs folyamat, ha a tankban körülbelül egy negyednél kevesebb gázolaj van. Ezzel együtt megtörténhet, hogy ez a regeneráció nem megy végbe, tehát nem tudja magát kipucolni a részecske szűrő. A műszerfalon ki is gyulladhat egy kis sárga lámpa. Ilyenkor két lehetőségünk van. Az egyik az, hogy az utunkat azonnal az autópálya irányába vagy országút irányába vesztjük, vagy legkésőbb egy-két indítással, motorindítással később. A másik lehetőség pedig az, hogy ha nagyon megijedünk, hogy egyből elmegyünk egy szervizbe, egy márka kereskedőhöz, ugyanis ők el tudják indítani ezt a regenerációs folyamatot, és ki tudják égetni a részecske szűrőt. Aki viszont ezt nem teszi meg, tehát azzal a szép kis sárga lámpával közlekedik hosszabban, annak nagyon hamar bekövetkezhet. Viszonylag rövid az az időtávolság, ami eltelik a részleges tömítettség és a teljes tömítettség között, azok tényleg azt kockáztatják, hogy tönkre megy a részecske szűrő, és már a márka kereskedő ezzel a forszírozott, erőltetett tisztítással sem tudja megmenteni. És ekkor jön az a probléma, ami annak, aki rendesen használta az autóját, csak 240 000 kilométernél következik be, hogy valamit tennie kell, valamit csinálni kell. Ugye a természetes gondolat az lenne, hogy semmi gond, kicseréljük a szűrőt. Hát ez az, ami ugye 400 000 forint plusz munkadíj körüli összeg. Ha sikerül egy olcsóbb helyet megoldani, akkor 300 000. További megoldás, amivel próbálkoznak, hogy kimosni a szűrőt, ez is egy lehetőség, ez egy 50-100 000 forinti költség. Betétet cserélni, ez is hasonló költség. Sajnos nagyon sokan folyamodnak, legalábbis innen nézve, vagy hogy mondjam, elvisíkon nézve, nagyon sokan folyamodnak ahhoz, hogy kiütik a szűrőt. Van, amikor egyszerűen csak annyit csinálnak, hogy egy lyukat ütnek rá, de onnan pirossal tudom a legjobban berajzolni. Szóval a klasszikus módszer, amikor fognak szinte szabályosan egy seprű nyelet, és azt átütik a szűrőn, leszerelik úgy, hogy hozzáférjenek, plusz át kell programozni a motornak a rendszerét, mert az azért jelzi, hogy itt probléma volt, és ezt meg is jegyzi, tehát ezt ki kell törölni a motorból. Ezt is szabályosan szervizek elvállalják, igaz, hogy mondják, hogy nekik kell semmi közük, csak a megbízó szigorú felelősség vállalásával együtt teszik meg, tehát kiírják a számítógépből, kiütik a szűrőt, innentől tulajdonképpen minden tökéletes. Egyetlen egy baj van, hogy a kipufogó gáz összetétele nem felel meg
a szabályos előírásoknak, és, erről, és ezt nem mondja meg a vevőjének, hogy kérem, egy olyan autót adok el neked, ami, amivel a vizsgán bizony megszívhatod. Ami a legfontosabb, tulajdonképpen az egész kis előadást, ha úgy tetszik, azért tartottuk, hogy, hogy értetővé váljon, hogyha most valaki, mostanában valaki abba gondolkozna, hogy 2009 utáni dízelautót legyen, ami ugye egyre több kerül eladó sorba, akkor mindenképpen kérdezzen rá a részecskeszűrő állapotára, bár tény is való, hogy ellenőrizni sajnos ott a vételhelyén nem lesz senkinek módja, hiszen mint beszéltünk róla, van megoldás arra, hogy a felhasználó számára teljesen észrevétlen módon hatástalanítsák a részecskeszűrőt.